Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szedlacsik Miklósnak hívnak. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Sőt, itt nálunk mindenki tegezi egymást, kortól nemtől függetlenül. Nyilván, ha valakinek ez nem annyira szimpatikus, akkor a végén vissza tudunk magázódni, bár erre nem igazán láttam példát. Szeretném megkérdezni, hogy ki az, aki nem elégedett azzal, ami felé halad a világ. És mi baj van a világ haladásával? Rossz irányba halad. Rossz irányba halad, igen. És azon kívül? Etikátlan. Etikátlan világban élünk? Nagy a zsarnokság. És még? Elnyomás. Nagy az elnyomás. Szeretetlenség. Hülyének néznek bennünket? Gyűlöletkeltés. Manipuláció. Na most erről jutott eszembe, amit most mondtatok. Hogy nem tudom, tudjátok-e, hogy régen az egészséget azok, tehát az egészséget olyan személyek oldották meg, akik bevonták a természetet. Ami azt jelenti, hogy a mai értelembe vett természetgyógyászok csinálták ugye az egészséget. Tehát ami azt jelenti, hogy ők szedtek gyógynövényeket, és a gyógynövényeket felhasználták az egészség helyreállítására. És akkor az legtöbb esetben ugye ez úgy működött, hogy, szülőről gyerekre szállt. És lényeg az, hogy gyógyítottak, és hát nem voltak ilyen olyan fajta jellegű gyógyítások, mint amik most vannak. És akkor a múlt században ugye elkezdték az olajat kibányászni, és akkor voltak már előtte is gazdag családok, és akkor az USA-ban az egyik gazdag család, konkrétan úgy hívják, hogy Rockefeller család, az olaj, tehát az USA olajtermelésének a 70%-át uralta gyakorlatilag a második világháború előtt. És akkor hoztak egy határozatot, illetve egy törvényt, hogy mennyit birtokolhat egy család, mármint az olaj vagyonból. Erre fogta a Rockefeller család, és ilyen csere eladást csinált, vételeladást. Tehát gyakorlatilag eladta az olajrészvényeket, és vett helyette gyógyszergyárakban gyógyszer részvényeket. És többek közt Németországban a legnagyobb gyógyszergyáratba is lett részvényei, ezt úgy hívták, ezt a gyógyszergyárt, még mindig működik egyébként, hogy Eagle Farbe. És ez még mind a második világháborút megelőző és környéki időszak, tehát ami azt jelenti, hogy a legeleje időszakban volt ez. Na most onnantól kezdve, tehát a Rockefeller családnak nem csak az olajiparban lett óriási tulajdona, hanem a gyógyszergyártásban is. Tehát igazából úgy mondhatnám, hogy ez még akkor elsősorban ez ugye vegyszer és gyógyszergyár volt. Ez az Eagle Farm. És akkor ugye gondolkodott ugye a Rockefeller család feje, hogy hogy lehetne ebből ezt a kettőből, mind a kettőből egy ilyen házasított üzletet csinálni. És akkor kitalálták azt, kikísérletezték, hogy hogy lehet kőolajból gyógyszert gyártani. És hogy lehet minél nagyobb haszonnal gyógyszert létrehozni. Igen ám, de az volt a baj,
hogy nem tudtak sok gyógyszert eladni, mert hiszen nem kellett a gyógyszer, mert mindenki igazából természetgyógyászok által, tehát a mai értelembe vett természetgyógyászok által gyógyította magát, illetve hát gyógyították őket, a természetgyógyászok gyógyították őket, illetve sok esetben még azt se kellett bevonni, hiszen kimentek a mezőre és akkor szedtek gyógynövényeket, és a gyógynövényekből csináltak olyan készítményt, főzetet, ami hatott arra a betegségre, ami nekik volt. Erre kitalálták azt, megint csak Rockefeller család kezdeményezésére, hogy szigorítsák ezekben a törvényeket. Tehát, hogy szigorítsák be azokat a törvényeket, hogy mondják ki azt, hogy a természet gyógyászattal való gyógyítás az kuruzslás. És rászorították a természetgyógyászokat, és rászorították a lakosságot. Tehát ugye gyakorlatilag hogy szorították rá a természetgyógyászokat? Úgyhogy hát most gondolj bele, valaki természetgyógyász, és azt mondják rá, hogy kuruzslás, kuruzsló, és ezért börtönbe tudják csukni. Hát de nyilván nem fogja csinálni, mert nehogy börtönbe csukják. És azt a hiányt, amit a természetgyógyászok hiánya okozta, ezt gyorsan pótolták ugye központi egészségügyi oktatással, aminek semmi köze a természetes gyógymódokhoz nem volt, és ha megnézed, igazából most sincs. És hát lényeg az, hogy ezeket a törvényeket meghozták a 40-es, 50-es években az USA-ban. És ezáltal elkezdődhetett felvirágozódni a gyógyszeripar, illetve maga az egészségügy. Mert ugye az egészségügy az egy nagyon nagy biznisz, mert hát hogyha valaki beteg, akkor ő nagyon akarja, hogy meggyógyuljon. És mindent megtesz annak érdekében, hogy meggyógyuljon, sőt akár anyagi szempontból is megtesz mindent, hogy meggyógyuljon. Sőt azt is lehetne mondani, hogy ha valaki beteg, akkor hát eléggé fontos kiadás, elsődleges kiadások közé kerülhet akár a saját maga gyógyulása. Tehát lényeg az, hogy ugye a Rockefeller család az réges-régóta bizniszekből él, és onnan, most gondoljátok bele, hogy mondjuk az egyik Rockefeller fiú az apjának, a saját édesapjának uzsora kamatra adott kölcsönt. Tehát ők ilyenfajta emberek. Oké? Okay? Tehát, hogy igazából mondjuk a Rockefeller családnak semmi nem számít, csak a biznisz, csak az üzlet, meg csak a pénz. Oké? Okay? Na most és szépen, mivel mondjuk a Rockefeller család az körülbelül mondjuk 15 évnyi Magyarország, tehát Magyarországnak van egy havi költségvetése. Az éves költségvetése az úgy durván olyan 20 000, tehát 20 000 milliárd forint. Tehát 20 000 milliárd forint az éves költségvetés. Na most azt visszahosszátok, akkor kiderül, hogy olyan 1000-valahány száz milliárd a havi költségvetés, csak nem 2000 milliárd. Na most, ezt, amit Magyarország előállít és költségvetést finanszíroz, na most a Rockefeller család ezt körülbelül 15-ször tudná kifizetni. Az éves költségvetésünket, érted? Körülbelül 15-ször. Tehát ekkora vagyona. Na most lényeg az, hogy gyakorlatilag ha a Rockefeller család szétosztana a vagyonát, akkor a világon megszűnne a szegénység. Érted? Tehát gyakorlatilag megszűnne a szegénység. Meg az ilyen, tehát úgy értve, hogy az ilyen éhség. Az éhség meg ilyenek. Tehát teljes egészében. Na most
lényeg az, hogy ugye ma a világban egy olyan világot élünk, ahol a hatalom és a pénz az összefonódott teljes egészében. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy ha valaki hatalomba kerül, akkor azért kerül hatalomba, hogy pénze legyen, minél több pénze. És, de nagyon érdekes, mert a világ leggazdagabb családai, azt mondja, lehet, hogy föl tudom nektek gyorsan sorolni. Jó, bár erre így konkrétan nem készültem, de hát ha. Na, azt mondja, hogy nézzük. Azt mondja, hogy hát nem biztos, hogy itt megtalálom. Na, nézzük. Hát nem találom sajnos, akkor ezt valahol máshol raktam. Na mindegy, 13 család között, tehát a világ vezető 13 családjáról van szó. Ez a 13 család ebből a legnagyobb befolyással bíró és egyben legnagyobb vagyonnal bíró család, az a Rothschild család. A Rockefeller az a második, tehát második, a legnagyobb vagyonnal a Rothschild család bír és a legnagyobb befolyással a Rothschild család. És nem tudom, tudod-e, hogy ez a 13 család felosztotta a bolygót maga közt, tehát ami azt jelenti, hogy érdekszféráik vannak. És ebből származó érdekszférák, tehát akkor mondom, kik vannak benne, akik így fejből most tudom mondani, tehát van ilyen család, hogy az angol király a Windsor, igen, akkor a Romanov család, képzeld még mindig, akkor van olyan, hogy Warburg család, akkor, na mindegy, most hirtelen, Habsburg család, azt hiszem a Morgan család is talán, de hát Habsburg az biztos, Kennedy család, igen, azt hiszem a Kennedy család is, igen, a Kennedy család is, mert ugye azért ölték meg a Kennedy elnököt, mert ő akart lenni a pindár. A pindár az az, hogy a, hogy értsétek, tehát a világpiramis első számú embere, csúcsa családja. Jelenleg ez most a Rothschild család. És hogy a Rothschild családot ki akarta golyozni a legfelsőbb vezetői pozícióból az amerikai hatalom által, hogy ugye ővé volt a hatalom, a fegyveres erők, meg stb. És azáltal át akarta venni az első számú család szerepet a bolygón. Na szóval a lényeg az, hogy ezek a családok gyakran háborúznak egymással. Mert néha, vagy sokszor a saját érdekszférájuk sérül, illetve ugye nagyobb hatalmat akar az egyik család, és akkor összetűzésbe kerülnek, és így jönnek létre gyakorlatilag a mind a két világháború ennek a következménye, hogy a családok háborúztak egymással gyakorlatilag, de nem a családok háborúztak, hanem ugye fölbújtották a népet, és a népek háborúztak egymással. Na szóval lényeg az, hogy ilyen érdekes világban élünk, ahol ugye a legfelsőbb hatalomnak az az érdeke, hogy háttérbe maradjon. Tehát ha megnézed, ebből a 13 családból csak nagyon ritkán fordul elő, hogy valamelyik hatalomba kerül. Legalábbis az elmúlt 100 évben. Tehát az elmúlt 100 évben háttérbe húzottak ezek a családok. Régebben nem voltak így háttérben, hanem előtérbe voltak, hiszen ezek közt vannak királyi családok is. Hát nézd meg, a Windsor család is háttérbe húzódott. Ugye a Romanov család is háttérbe húzódott. A Habsburg család is háttérbe húzódott. Tehát
gyakorlatilag utoljára, amelyik előtérbe volt, az a Kennedy volt, meg a Kennedy család. De azóta érdekes módon a Kennedyek nem akarnak Egyesült Államok elnökei lenni. Nem fura? Na, szóval a lényeg az, hogy, ők háttérben vannak. Ezt a 13 családot további 300 család szolgálja ki. Ezekben a családokban olyanok vannak, akik már amerikai elnökök. Bush család például, így van, Clinton család is ebben a 300 családban van, stb. Stb. Jó, csak itt az ismertebbek közül, akik nem olyan rég voltak elnökök. Ugye most a mostani amerikai elnök is ugye milliárdos gazdag, elképzelhető, hogy valamilyen szinten ő is benne van ebben a 300 családban, nem vagyok benne biztos, ezt nem tudom, de a Bush család meg a Clinton család az benne van ebben a 300 családban. Na szóval lényeg az, hogy ez a 300 család, ennek a 13 családnak a, fegyverhordozója, szó szerinti értelemben. És ha megnézed, nagyon érdekes az egész, mert az első számú családok a háttérből, tehát nekik van a legnagyobb vagyonuk és legnagyobb hatalmuk, legnagyobb befolyásuk a bolygón, és háttérben vannak. És előtérbe tolják azokat a személyeket, meg családokat, akik már nem rendelkeznek közel se akkora vagyonnal, érted? De ugye mit csinálnak? Azt mondják, hogy tied lehet a hatalom, ha azt csinálod, amit én akarok. Így van. És ha nem azt csinálod, akkor el fogsz tűnni a süllyesztőbe. Tehát nem tudom, tudjátok-e, hogy mondjuk miért robbant ki az iraki háború? Tudjátok? Mit tudtok erről? Szerintetek miért robbant ki, vagy mit olvastatok erről, mit hallottatok erről? Talán nem dollárja akarták adni az olyan. Na most, ugye van egy olyan törekvés a világban, hogy egyetlen egy olyan ország se legyen, amin nincs befolyásuk. És Irakon, tehát az iraki elnököt, a Saddam Husseint Amerika segítette hatalomra. Ugye ezt tudjátok? Csak fordult egyet a kocka, és elkezdett Amerika ellenessé válni a Saddam Hussein. És ugye, ha egy állami vezető nem azt csinálja, amit a hatalmon lévő 13 család akar, akkor a következő történik. Először is le akarják pénzelni. Tehát megvásárolni. Ha ez nem sikerül, Saddam Husseint nem tudták megvenni. Ha ez nem sikerül, akkor meg akarják gyilkolni. Illetve, bocsánat, nem. A harmadik, a második az, hogy megfenyegetik, hogy meggyilkolják, vagy a családját meggyilkolják. Ez a második. A harmadik pedig, hogy szó szerint meg is gyilkolják. Ha az sem megy, akkor megszállják az országot. Világos ez? Tehát ez a folyamat. Első lépés, megvásárlás, ha az nem megy, megfenyegetés, ha az nem megy, akkor meggyilkolás, ha az sem megy, akkor megszállják az országot. És Irakot ezért szállták meg, mert nem állt be a sorba. Most azért támadják a két országot, Dél-Koreát és Iránt, mert ők még nem álltak be a sorba. Oké? Tehát ez a két ország még, képzeljétek el, szabad. Tehát a világhatalmi rendszertől,
tehát a Földön lévő hatalmi rendszertől ez a két ország még szabad. És azért támadják ezeket, mert szabadok. Tehát az ilyen olaj, meg ilyen kérdés, az csak ilyen másodrangú kérdés. Tehát ezekkel az országokkal a következőt csinálják. Tehát megtámadják, kirobbantották ugye az első világháborút, utána a másodikat. Megtámadják őket, lerombolják, utána pedig hitelt nyújtanak a felújításra. Magyarul eladósítják azt az országot. Oké? És onnantól kezdve gyakorlatilag megvették az országot, mert tudod, ha te is fölveszel hitelt, és több a hiteled, mint a vagyonod, akkor szegényebb vagy a templom egerénél, magyarul neked nincs vagyonod. Tehát hiába élsz valamibe, ha azt hitelre vetted, és még a hitelt nem fizetted ki, akkor gyakorlatilag addig, míg azt nem fizetted ki, az nem a tied. Tehát ha eladósítanak egy országot, és az ország nem fizette ki az adósságát, akkor gyakorlatilag azt az országot eladták. Tehát az az ország nem a lakosságé. Érted? Ha egy államfő ki akarja fizetni a hitelt, képzeljétek el, mert mondjuk olyan jól megy a gazdaság. Vagy például, mint Románia, találtak annyi aranyat, érted, amiből az egész adósságukat ki tudták fizetni. Most azért mondanám Romániát, hogy Ceausescu elérte, hogy nekik egy vas adósságuk nem volt. Ezért kirobbantották a forradalmat Romániába. Oké? Komolyan ezért robbantották ki, ezt jó, ha tudjátok. Tehát azért robbantották ki, mert egy forint, nem, egy lej adósságuk se volt. Oké? Na most kirobbantották a forradalmat, hatalomra segítettek olyan embereket, akik elkezdtek fölvenni hitelt. Na most nem olyan rég, pár évvel ezelőtt, valami két évvel ezelőtt, egy Ceausescu birtokon, az épület alatt, ahogy bontották, találtak egy pincét, és annyi aranyot találtak, amiből simán ki tudta fizetni a román állam az adósságot, amit azóta felhalmoztak. De, vagy ki tudta fizetni volna, de nem engedték, így van. Nem engedték, hogy kifizesse. Ha egy állami vezető ki akarja fizetni az ország adósságát, akkor fogják, és nem a következő választásnál már nem ő kerül hatalomra. Világos ez? Tehát vagy ha ő kerülne hatalomra, akkor megfenyegetik, vagy megveszik, vagy megfenyegetik, hát vagy megölik, így van. Na most, tehát gyakorlatilag ezek így működnek, képzeljétek el. Tehát így működnek. Na most, tehát egy olyan világban élünk, ahol nem tudom, tudjátok-e, hogy ez a hatalom mit akar. Elég nehéz lesz megvalósítani, mert egymással is ellentétben vannak. Van egy 14. család is, csak ez nincs benne a 13-ba, az a japán császári család. A Hirohito, igen, a Hirohito császár. Tehát császári család. Tehát azt kirakták ebből a 13 családból. Na szóval lényeg az, hogy ugye a második világháború követően rakták ki ebből a 13 családból. Na akkor nézzük ezeket a dolgokat. Tehát tovább. Jó? Tehát ugye ők azt szeretnék, hogy legyen ugye Európai Egyesült Államok, legyen komplett Amerikai Egyesült Államok, akkor legyen Ázsiai Egyesült Államok, meg Afrikai Egyesült Államok. Ugye Európai Egyesült Államok már gyakorlatilag van, EU-nak hívják, és utána, amikor ezek az egyesülések megtörténtek, akkor az egészet össze akarnák vonni egybe,
egy állammá, központi irányítással, egy hatalmi irányítással. Na most igen ám, de ez érdekszférákat érint. Tehát ami azt jelenti, hogy a Rothschild családé Európa. Tehát Európa. Na most igen ám, de Oroszország már Romanov családé. Tehát a Romanov család visszaszerezte Putyin keresztül a hatalmat. Oké? Okay? Ugyanis Leninnel elvesztették a Romanovok, meg Sztálinnal, és utána sikerült visszaszerezniük, ugye Putyin keresztül. Tehát most megint Romanov hatalom van Oroszországban, és ők nem akarnak belemenni ebbe az egyesülésbe. Tehát ugye elég bajos az egyesülés, látjátok, hogy például az angolok is kiszálltak az EU-ból. Ugye azok meg Windsorok. Tehát úgy látszik, nem egyeztek a Windsorok a Rothschildokkal. De hát például mondanám, hogy mekkora vagyonuk van a Rothschildoknak, gyakorlatilag Izrael államot teljes egészében ők hozták létre, és teljes egészében ők finanszírozták a létrejöttét. És az ahhoz szükséges teljes infrastruktúrát ők finanszírozták. Na most akkor mondok még egyet. A Suezi csatornára a pénzt az angol államnak, az angol kormánynak a Rothschildok adták. Anno annak idején. Na most ha akkor ilyen pénzek fölött rendelkeztek, akkor gondolj bele, hogy azóta mekkora pénzzel rendelkeznek. Tehát ugye ezek a családok, ezek nem uralkodó családok voltak, például a Rockefeller vagy Rothschild, hanem például a Rothschild család évszázadok óta banki, bankárok. Na most mondok példát, jó? Nem tudom, tudjátok-e, hogy 1848-ban, 49-ben miért hívták be az oroszokat ide Magyarországra? 1849-ben. Tehát, ugye tudjátok, hogy az osztrákok elfoglalták Magyarországot, ugye, a törökök után. És ugye osztrák uralom volt Magyarországon. Majd még erre visszatérek, erre az osztrák uralomra. És a szabadságharc, azt jelentette számukra, az osztrákoknak, hogy a magyarok kiválnak a birodalomból. Oké? Okay? Sőt, nagyon úgy állt a szekér, hogy a magyarok kiválnak. De eleve többen is voltunk, úgyhogy ki is tudtunk volna válni, mindegy. Na most, de megijedtek a Rothschildok, ugyanis az osztrákoknak is, meg a Rothschildoknak, vagy az oroszoknak is a Rothschildok adtak hitelt. És attól tartottak a Rothschildok, hogyha Magyarország kiszáll. Ettől nem tartottak, ez egy jogos tartás volt, hogyha Magyarország kiszáll az osztrák birodalomból, akkor Ausztria nem fogja tudni fizetni a törlesztő részleteket. Ezért a Rothschildok elintézték az oroszoknál, hogy besegítsenek az osztrákoknak katonai erővel, hogy Magyarországot megakadályozzák, hogy kiszálljon, kiváljon az osztrák birodalomból. Világos ez? Na most, ugye, de ez az 1800-as évek. Ha visszább mennénk, még a történelemben, még mindig ott vannak a Rothschild bankok,
bankházak, amelyek hiteleztek országoknak. Hát azért gondolj bele, azért nem semmi, hogy magánszemélyek képesek arra, hogy országoknak hitelezzenek. Ez egyébként most is így van. Tehát az összes hitelt, amit Magyarország kívülről kap, azt mind magánbankok finanszírozzák. Az egy kicsit nevetséges, hogy a magánszemélyek gazdagabbak, mint az országok, nem? Nem fura? Pedig az emberek nem a magánszemélyeknek adóznak, hanem az országoknak, nem? És gondold végig, hogy ők mégis gazdagabbak, mint az államok. Gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy gazdagabbak, mint bármelyik állam a bolygón. Tehát nem tudom, tudod-e, hogy a törökök miért tudták elfoglalni Magyarországot annak idején? Mert az osztrákoknak fájt a foguk a magyar aranybányákra, és megegyeztek a törökökkel. Ugye emlékeztek, hogy volt egy olyan, hogy Bécsben, tehát Bécset megtámadták, és utána Bécs alól elvonultak, és utána soha nem támadták meg Ausztriát. Nem érdekes. Minket meg évtizedeken keresztül támadtak, emlékeztek? Vagy 50 éven keresztül támadtak, hanem hosszabban, már Hunyadi előtt támadtak minket, és utána végig majdnem 100 éven keresztül ellenálltunk nekik, érted? Az osztrákokat meg egyszer megtámadták, és utána elvonultak, mert született egy olyan megállapodás, hogy felosszák az aranybányákat. Ami azt jelenti, hogy az osztrákoké lesz a felvidék, a törököké meg Erdély, így van, mert ugye Erdély adózott a törököknek. Tehát ami azt jelenti, hogy megállapodtak abban, hogy minket leigázzanak. Oké? Na most akkor nézzük tovább. A törökök először adóztatni akartak minket, de ebben mi nem mentünk bele, mert tudtuk azt, hogy meg tudjuk magunkat védeni. De úgy már nem tudtuk magunkat megvédeni, hogy például a törököknek nem volt megfelelő hadi hajójaik, hogy bizonyos átkeléseket megcsináljanak, ezért a velenceiek adtak kölcsön hajókat, érted? Amivel át tudtak menni folyókon, tengereken, stb. Stb. Szóval elég érdekes az a történelem, amiről fogalmunk nincs, érted? Mert nem itt tanultuk a történelembe ezeket a dolgokat. Na most, a türkök akkor Törökországban vannak kurdok, a türkökkel meg a kurdokkal rokonok vagyunk. Tehát ők, igazából a törökök nem akartak minket leigázni, sőt, akármilyen hihetetlen, ugye a történelemben furcsa módon 1526-ra dotálják a mohácsi vészhez, dátumozzák a Magyarország vesztét. Ez se igaz. Ez egy nagy hazugság. Mert ugyanis utána kivonultak az országból a törökök. És körülbelül 30 év múlva szállták meg csak Magyarországot. De érdekes. De nem, valahogy nem így tanultuk. Tehát a törökök nem akartak minket kiirtani, mert rokon nép. Érted? Tehát nem az egész törökkel vagyunk, mert a törökkel nem vagyunk rokonok, a türkökkel vagyunk rokonok. Oké? Na most, akkor nézzük tovább ezt a kérdést. Tehát nem akartak minket kiirtani, mert nekik az volt a céljuk, hogy minél több hasznot innen elvigyenek. Persze, hát ahhoz, hogyha kiirtják a népet, akkor nem tudnak hasznot elvinni.
Világos ez? Tehát ugye a török állam az ilyen terjeszkedést folytatott a világban, és kellett neki hát az utánpótlás, meg az élelmiszer, meg minden. És ha kiirtja a népet, akkor ki fog ilyeneket létrehozni? Világos? Tehát ők nem akartak minket kiirtani. Tehát a török időszakban ide nem voltak bevándorlások, pedig azt tanultuk, hogy akkor kezdődtek a bevándorlások. Nagy tévedés. Tehát 1600, mikor? Azt mondja, hogy 1670 valamikor, vagy 60 valamikor, ugye 150 évre datálják a török uralmat, 1526-tól, akkor 1670 valahány körül, ugye a törökök kimentek Magyarországról, úgyhogy elvileg az osztrákok kiűzték őket. Erre cserébe megkaptuk a nyakunkra az osztrákokat. Akik viszont szó szerint, akármilyen hihetetlen, a drága osztrák sógoraink elkezdtek minket kiirtani. Oké? Szó szerint. Tehát az alatt az idő alatt, 1680-tól elkezdett nagy mértékben fogyni a magyar lakosság furcsa mód. Ennek hatására elkezdtek betelepíteni mindenféle népeket. Kárpát-medencéről van szó. És gyakorlatilag át akarták változtatni az országot. De utána jött megint egy forradalom, ugye, mert a Rákóczi volt az első, a második volt ugye az 1848-as, és ugye rájöttek arra, hogy mégse bírnak velünk. És akkor jött a kiegyezés 1867-ben. És a kiegyezés viszont onnantól már jó, viszonylag jó volt Magyarországnak a kiegyezéstől, de biztosította, hogy nem lázadoztunk ellenük tovább. És termeltünk. Oké? Okay? Igen. És a lakosság az alatt az időszak alatt nagy mértékben nőtt. És érdekes mód leginkább a magyar lakosság nőtt nagy mértékben a kiegyezést követően. Egészen Trianonig. Oké? Na most ugye a Trianon is egy olyan dolog volt, ami hát előre le volt gyakorlatilag zsírozva. Jó, tehát hogy nézzétek meg, nagyon érdekes például az első világháború befejezése. Az a legérdekesebb egyik befejezés, ami létezik az összes háború közül. Ugyanis az ellenség se magyar területre, tehát a Kárpát-medencébe, se Németországba nem tette be a lábát. És úgy szűnt meg a második, vagy az első világháború. Mert a másodikat tudjuk, hogy ott végig vonultak az amerikaiak, meg az angolok, meg az oroszok. De az első világháború úgy szűnt meg, hogy kirobbantottak Berlinbe, Bécsbe és Budapesten forradalmat. Ezáltal rögtön belpolitikai problémák lettek, és ez a három hatalom rögtön kiugrott, illetve hát kettő hatalom, mert ugye osztrák-magyar monarchia, kiugrott a háborúból. Tehát ami azt jelenti, hogy letették a fegyvert. Érted? Mert
belső konfliktust idéztek elő. Belső konfliktust. Na most, mondok egy példát ezzel kapcsolatban, hogy mindenki hallotta 1917-es októberi, mi dátumunk szerint novemberi orosz forradalomról. Ugye? Az azért jött létre, mert a németek kirobbantották, támogatták egy belső forradalmat. Tehát a németek csináltak először ilyet, és ezáltal Oroszország kiszállt a háborúból. Tehát az oroszok túl nagy falat volt ugye a központi hatalmaknak az első világháborúban, de onnantól, hogy kiszálltak az oroszok, hát ismét ugye átvették a kezdeményezést a központi hatalmak az Antantól. És Amerika hiába szállt be első világháborúba, gyakorlatilag nem számított katonai hatalomnak. Hát most ide küldött, mit tudom én, pár tízezer katonát. Ez nudli. Ez semmi, persze. Tehát nem az Amerika miatt nyerték meg az első világháborút, hanem amiatt, hogy kirobbantották a forradalmakat. Na akkor mondok tovább, jó? Hallottatok olyan, hogy 1956, magyar forradalom. De érdekes módon nem hallottunk olyanról, hogy lengyel forradalom. Pedig magyar forradalmat megelőzően, érdekes módon nem tanultunk erről, pedig a magyar forradalmat megelőzően volt egy lengyel forradalom nyáron. Azt a nyári forradalmat azért robbantották ki, és utána a magyart, hogy olyan lett, hogy volt egy olyan Egyiptomban, hogy Nasser elnök. És a Nasser elnök államosította a szuezi csatornát. És az oroszok mellé álltak. Oké? Tehát az oroszok mellé álltak Egyiptomnak. Mert az angolok katonailag meg akarták támadni Egyiptomt. De az oroszok nem engedték. És ezért, hogy az oroszok figyelmét elvigyék a szuezi csatornáról, kirobbantották a lengyel forradalmat, majd a magyar forradalmat. Hogy a katonai energiájukat lekössék, erőiket lekössék. Világos ez? És emögött, a játékok mögött, ha megnézed, mert ezek játékok, a 13 család játékai vannak. Szó szerint. Na most ugye, megnézed az első világháborút, elsősorban a németek meg az angolok háborúztak egymással. Világos ez? De azt nem tudom, tudod-e, hogy az angol király és a német császár, azok unokatestvérek voltak. Tehát elég közeli rokonok. Édes első unokatestvér, nem második vagy harmadik, első unokatestvér. Tehát a nagyanyjuk az közös volt. Világos? Ugye ezt se tanultuk érdekes módon a történelemben. És lehet látni, hogy a két családnak az ellentéte volt. És a két család ellentétéből robbant ki a háború. Oké? Azért, mert erősödött Németország, ugye az egyesülések által, és nem akarták engedni az angolok, hogy teret nyerjenek ugye a Vilmos császár családja. Oké? Tehát attól, hogy nem tudunk dolgokat, attól még vannak dolgok. Attól, hogy téves információink vannak dolgokkal, és azt gondoljuk, tehát olyan nincsenek, hogy nemzetek ellentéte. Olyan nincs. Olyan van, hogy
vezetők ellentéte. Érted? Tehát nem feltétlenül azt mondom, hogy ország, mert régen például a törzsek is háborúztak egymással, de nem a törzseknek volt egymással ellentéte, hanem a törzsfőknek volt egymással ellentéte, érted? Tehát mindig a vezetők hozták létre egymással szembe az ellentéteket, és az esetek nagy részében egy harmadik fél szította az egészet a háttérben. Tehát a megbékélést. A megbékélést egy harmadik fél szította. Nem tudom, tudjátok-e, hogy az első világháborút kirobbantotta ki melyik ország? Tehát világháborút. Nem háborút, világháborút. Miért lett ebből világháború? Egy olyan konfliktusból, hogy az osztrák-magyar monarchia megtámadta Szerbiát. Mert ugye ez volt. Szerbeket megtámadták. És hogy lett ebből világháború? Úgy, hogy hadat üzentek az osztrák-magyar monarchiának az angolok. Erre hadat üzentek a németek az angoloknak. Oké? Miért? Hát mert az osztrákok is németek. Azért. Tehát ha a bajorok németek, akkor az osztrákok is. Ha a szászok németek, akkor az osztrákok is. Ha a poroszok németek, akkor az osztrákok is. Világos ez? És azt például tudjátok, hogy a németek a második világháborúban hogy foglalták el Ausztriát? Úgyhogy előtte megszavaztatták az osztrák egész népet, választókat, hogy akarják-e, hogy csatlakozzanak önként, Ausztria csatlakozzon önként Németországhoz. És a választók több mint 90%-a azt szavazta meg, hogy csatlakozzanak. Tehát ott semmilyen megszállásról nem beszélünk. Ott nem volt megszállás. Ott önkéntes csatlakozás volt. Világos ez? Mert nem Anschluss volt, mint amit tanultunk a történelemben. Semmi ilyesmi nem volt. Fogalmunk nem volt erről, hogy ez így történt. Pedig ez így történt. És nem mit tudom én, 53-47 arányban, hanem 90% fölötti arányban megszavazta a lakosság. Hát gyakorlatilag szinte mindenki. Na most miért? Hát mert németek. Oké? Tehát miért? Tehát egy nép, ha egy nyelvet beszél, hát akkor testvér, nem? Hát akkor a székelyek azok nem magyarok? Hát dehogy nem. Vagy a kunok nem magyarok? Hát dehogy nem. Vagy a jászok nem magyarok? Dehogy nem. Vagy északon kik vannak? Palócok nem magyarok? Dehogy nem. Érted? Tehát ugyanúgy, ahogy a porosz, meg a bajor, meg a szász, meg az osztrák, ez mind magyar. Német. Német. Ennyi. Germánok. Germánok. Hát persze, germánok. Tehát németek. Egyébként a német szó az csak nálunk van, azt tudjátok. A német? Hát jó, de azt tőlünk vették át, az más kérdés. Tehát ugye, mert a német szó az tőlünk ered. Germánia. Tehát ott Germánia volt mindig, persze. Ott nem azt írták magukról, hogy német. Tehát a német az tőlünk származik. Tudjátok, hogy honnan? Van, akiknek már meséltem. Tudjátok, honnan származik? Nézzétek meg, vannak olyan településeink, amik méttel végződik. Mét. Kecskemét. Stb. Stb. Tudod, mit jelent a mét? A magyar nyelvben régről. Azt jelenti, hogy kecske. Tehát a kecske mét az azt jelenti, hogy kecske egyenlő mét. Tehát régen a kecskét métnek hívták.
a magyarok. Mételj. Oké? Okay? Tényleg, ez szó szerint így van, ennek utána lehet nézni. És olyan, hogy a magyarok, ugye gyakran előfordult, hát nem a magyarok, bocsánat, a hunok. Tehát ugye a hunok bejárták a világot. A hunoknak volt egy ilyen világküldetése, hogy egy magasabb rendű tudást juttassanak el az emberiség számára. És a legközelebbi rokonaik a hunoknak mi vagyunk. Tehát gyakorlatilag az egész világ minket hunnak tart, kivétel mi. Mindent a világon megnézed, Hungary, tehát Hungária, hun. Bekapcsolod a számítógépet, és a tálcádon ki tudja írni, vagy ki írta régen, hogy hú, érted, a világ mindent, azt mondod, hogy Hungary, tudják, hogy hol van. De azt mondod, hogy Magyarországról jöttem, magyar vagyok, néznek rád, mint Bálám Szamara. Azt se tudják, honnan jöttél, érted? Tehát olyan, hogy magyar, nem ismert. Az az ismert, hogy hun. Tehát mi hunok vagyunk. Gyakorlatilag a hunok leszármazottai, legközelebbi leszármazottai vagyunk. Ezt a világ így is tartja. Nem csak mi vagyunk hunok, még van rajtunk kívül 23 törzs. Tehát 23 törzs a világban, tehát körülbelül olyan 300 millió hun van világszerte. Tehát akik a hunok leszármazottai. 300 millió. Hát 300 valamennyi millió. Tehát nem 300-nál kevesebb, hanem 300-nál több. Tehát 300 valamennyi. És lényeg az, hogy a hunoknak, mivel az volt a világ küldetése, hogy egy magasabb rendű tudást juttasson el az emberiség számára, hát ezért járták a világot. És láttak szőke, kékszemű embereket, akik kecskéket legeltetnek. És tudod, mit mondtak nekik? Német! Nem vicc, komoly. Viccesnek tűnik, de nem az. És onnantól kezdve azokon az maradt, hogy német. Tehát ugye ez úgy működött, mi olyan, hogy magyar törzsje nem létezett. Tehát nem volt ilyen, hogy magyar törzs. Hun törzsek voltak. A székely az egy hun törzs, a kunok azok egy hun törzs, a jászok egy hun törzs, a palócok egy hun törzs, és a magyar is egy hun törzs. És a magyar úgy jött létre, 170-ben, Krisztus után 170-ben jött létre, úgy jött létre, hogy fogták, és volt egy magyar nevezetű törzsfő fi, tehát egy törzsfőnöknek a fia. Az volt a neve, hogy magyar. Oké? És ez a törzsfő fi létrehozott egy saját törzset. Kivált a törzsből, és létrehozott egy saját törzset. És onnantól kezdve a körülötte lévő törzsek, mivel ez régen így működött, hogy a vezetőről nevezték el a törzset, ezért elkezdték a környezetükben élők magyaroknak nevezni őket. Ez Krisztus után 170-ben volt. Addig olyan, hogy magyar törzs nem létezett. Majd ezek a magyar törzsek szaporodtak, majd legtöbben lettek. Ennyi. Érted? Ezen a környéken. Mármint lélekszámba. Legtöbben lettek. De ez nem azt jelenti, hogy magyarul beszélő, mert ez a nyelv, amilyen beszélünk, ez nem magyar nyelv. Ez egy hun származék nyelv. Tehát a hun nyelvből származtatik, méghozzá elég nagy mértékben. És ezt a hun származott nyelvet beszélték a székelyek, a palócok, egyébként a japánok hunok, a koreaiak hunok, a mongolok hunok, így van. Akkor mondom tovább, mondtam, a kurdok hunok, akkor hát a szorványos, most én a nagy népeket mondom,
a várjál, az, az is kicsi, kicsi nép, kicsi létszámú, én nagy népeket, akkor a lettek, észtek, bizonyám, hunok. Így van. Szóval most a nagy népekről beszélek. Akkor rokonaink, de már nem közeli rokon, csak távoli, a kínaiak. De azáltal, hogy ugye összetűzésben volt a hunok, nem tudom, tudjátok-e, hogy a nagy falat azt a hunok ellen építették. De fogták, nem, átmásztak rajta akkor is, szekér, egymásra pakolták a szekeret, azt átmentek rajta. Úgyhogy ugyanúgy támadták utána is Kínát, mindegy. És az volt a megbékülés, hogy egy hun vezérnek hun vezér fia, így van, elvette a kínai császárnak a lányát. És így létrehozták a Han dinasztiát. És a Han dinasztia nem tudom meddig uralkodott Kínán. Na, ilyen rokonságunk van, tehát ilyen sógori, sógori, tehát nem vérrokonság, hanem ilyen sógori rokonság, tudod, a kínaiak. A bolgárokkal is ilyen sógori rokonságunk van, meg a törökökkel is ilyen sógori rokonságunk van. Hát az, jó, de az, az más, az már nem, nem hun időkből való dolgok, az már más. Na szóval ezt most csak azért mondtam el, hogy úgy tisztában lássatok itt a történelemben. Tehát nézzük meg, hogy a második világháborút melyik ország robbantotta ki. Németek? Hát persze ezt tanultuk, nem igaz. Nem igaz. Nagy tévedésben éltek. Tehát a második világháború, a következő esemény történt. Nem tudom, tudjátok-e, hogy az első világháborúban olyan hülyén osztották föl a dolgokat, hogy volt egy Kelet-Poroszország nevezetű országrész Lengyelországon belül. Nyitva a tengerre. Tehát magyarul a németek csak tengeren keresztül tudtak volna ezzel a német területtel, ahogy akkora volt, mint nálunk egy nagyobb megye. Ezzel a területtel csak tengeren keresztül tudtak volna kereskedni. Hát a saját országrészükkel. És engedték a lengyelek, megállapodtak a németekkel, hogy egy utat hozhatnak létre Németország és Kelet-Poroszország között a kereskedésre. Mint ahogy Berlin és Nyugat-Németország között volt. Tehát Nyugat-Berlin és Nyugat-Németország között volt. Ott is úgy tudjátok, így volt. És ugye úgy tudott Nyugat-Németország kereskedni Nyugat-Berlinnel, hogy volt egy autópálya, amin csak, három autópálya, mindegy, amin csak ők közlekedhettek. Na most ugyanez, ennek az elődje Németország és Kelet-Poroszország között volt. Oké? És egyszerűen fogták, és az angolok biztatására a lengyelek lezárták ezt a kereskedelmi csatornát. Oké? Mondom, az angolok biztatására, nem maguktól, az angolok biztatására. Lezárták. Magyarul elszigetelték Kelet-Poroszországot. És erre támadta meg a lengyel országot Hitler. Oké? És ez még nem világháború lett volna, ennek nem lett volna további fejleménye, ő nem akar további fejleményt, nem védem őt, de nem volt szándéka további fejleményt elindítani. Hanem az, amint megtámadták a lengyeleket, abban a pillanatban az angolok hadüzeneteket küldtek a németeknek. Megint az angolok hadüzenete robbantotta ki a világháborút. Tessék? Így van. Hát hogyha megnézitek Rothschildnak, nem Rothschildnak, angol miniszterelnök ki volt akkor? Churchill. Így van, Churchill nyilatkozatait,
már 10 évvel ezelőtt, azelőtt jósolgatta a háborút. Így van, 10 évvel azelőtt jósolgatta a világháborút, a következőt. Szinte az összes beszédében benne van. Szóval gyakorlatilag az angolok kirobbantották a második világháborút. Miért csinálták ezt? Nagyon egyszerű a válasz. Mert Anglia egy sziget. Oké? Okay? És nehezebb őt támadni, mint ha nem sziget lenne. Ráadásul úgy nehéz őt támadni, hogy a világ legnagyobb hadi flottájával rendelkezett már évszázadok óta. Ami azt jelenti, hogy nem lehetett másként támadni őt, csak tengeren keresztül. Oké? Okay? De abban biztos volt, hogy nem fogják tengeren keresztül megtámadni, mert akkor a hadi flottája volt, hogy a világon semmelyiknek. Megközelítőleg se. Tehát ők biztonságban érezték magukat. Világos ez? És veszélybe látták a saját világbirodalmukat. Azáltal, hogy egyes országok terjeszkedni akarnak. Oké? Okay? Tehát mind a két világháborút, jól tudjuk, az angolok robbantották ki. Jó? Na most, hát igen, a Rothschildok meg angolok. Tehát gyakorlatilag ezeket a dolgoknak a nagy részét a Rothschildok finanszírozták. Na most akkor mondok másik dolgot. Tehát a Rothschildok finanszírozták az angolokat, oké? Okay? A Rockefellerék meg a németeket. De érdekes! Komoly pénzekkel finanszírozták, dollármilliárdokkal finanszírozták a németek fegyverkezését. Hoppá! Rockefeller család. Rockefeller família. Hát ugye eleve ott kezdődik, emlékeztek, hogy megvette a német Eagle Farbe vegyszer és gyógyszergyárat? Vagy gyógyszer és vegyszergyár, mit tudom én, hogy hívták. Mert ugye egy gyógyszergyár az egyben vegyszergyár is. No, hogy állunk az idővel? Húha! Tehát most egy kicsit rendhagyó volt ez a képzés. Hát csak hogy lássuk, hogy milyen világban élünk. És most csak arról jutott eszembe, amit itt mondtatok a legelején. Jó? Hova lett? Nem ez az, ez az. Jó. Közben én lelőttem. Jó. No szóval, hát régen volt olyan, ilyen jellegű képzéseim voltak. De ugye már nem fér bele. Nem fér bele, meg eleve ott van a gond, hogy én nem akarok semmilyen olyan nép gyermekével konfliktusba lenni, aki nem tartozik a magyarokhoz, meg a hunokhoz. Érted? Ezért jellemzően ezekről a dolgokról nem szoktam beszélni már. Akkor beszéltem, mikor külföldiek nem hallgattak engem. De most már több mint 20% a külföldi. És a külföldiek száma arányaiban gyarapszik. Tehát nagyobb mértékben gyarapszik a külföldiek száma, mint a, tehát százalékosan, tehát egyre nagyobb százalékot mutat a külföldiek, külföldén élők száma, mint a hazánkban élők. És ugye még véletlenül se akarom azt, hogy bárki, aki esetleg nem magyarnak tartja magát, az azt gondolja, hogy én ilyen nacionalista elveket vallok. Oké? Okay? Abszolút nem, tehát félre ne értsétek. Csak az igazságot mondom el. Jó? Tehát, hogy mi volt, meg hogy volt. És azért az igazsághoz tartozik az, hogy nem tanultunk olyanról,
azért ezt elmondanám, és ez megint olyan nacionalistának tűnik, de ez történelem. Jó? Elmondanám, hogy, Attila birodalma az az írott történelem legnagyobb birodalma volt. Jó? Tehát a Hun Attila. Azt mondták a magyarok, hogy a királyunk. Tehát a magyarok úgy nyilatkoztak az Attiláról, hogy a királyunk. Tehát Attila királyunk az az írott történelem legnagyobb birodalmával rendelkezett, se előtte, se utána így írottan nincs azóta se akkora birodalom. Na most, a nem írott történelemben, de mégis írott, mert fölírták, tudod mire? Aranylemezekre, és az aranylemezek olvasásakor kiderült, hogy gyakorlatilag a hunok azok a teljes bolygót uralták. Tudod miért tudták ezt megcsinálni? Mert magasabb rendű tudással rendelkeztek. Mind szellemi, mind fizikai értelemben. És ezért ugye az volt a feladatuk, hogy vigyék el a tudást, és nyilván a kevésbé fejlett népek nem szálltak szembe velük, sőt, elfogadták a vezetésüket. Egy ideig. Egy ideig. És ez, tudod, meddig volt? 7000 éven keresztül. 7000 éven keresztül. Tehát kicsit hosszabb ideig, mint eddig bármi, ami volt itt az elmúlt 15000 évben. Érted? És ez nem nacionalizmus, mert gyakorlatilag a legtöbb nép onnan származik. Érted? Abból az időből. Csak egy különbség van, hogy mi tartottuk meg leginkább a nyelvüket. És az összes többi nép meg megváltoztatta a nyelv, ezt a nyelvet. Tudod, miért változtatták meg? Hogy kikerüljenek a uralom alól. Mert hogyha, mit tudom én, azt mondod, hogy ez egy asztal, de a gyereknek azt mondod, hogy stool, akkor onnantól kezdve a gyerek, ha ugyanaz alatt az irányítás alatt van, nem érti meg, hogy ez asztal. Nem tudom, értitek-e. És nem engedelmeskedik a hatalomnak, mert más a nyelv. Tehát úgy osztották meg a hatalmat a világban, hogy megosztották a nyelvet, és a gyerekeket más szavakra kezdték el tanítani. Érted? Elkezdtek más szavakat tanítani, és a gyerekek nem értették meg az uralkodóknak a nyelvét. Érted? És nem tudták parancsolni nekik, mikor felnőttek, mert nem értették a parancsokat. Világos ez? Na ezért lett a Földön rengeteg nyelv. De gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy az összes nyelv a hunból alakult ki. Csak megváltoztatták a szavakat. Tehát ugye megnézed, ez a stool, asztal, stool, mi úgy van írva, de én úgy tudom, hogy úgy mondják, hogy stool. Én... Ja, az a szék. Ja, szék. A stool az asztal. Jó, már keverem. Jó. Oké. Okay. Tessék? Nem, német. Német. Én németet tanultam. Tis? Na, akkor jó, mindegy, akkor székre beszéljünk, jó? Na, mindegy. Lényeg az, hogy megváltoztatták, hogy ne ismerjék. Már elfelejtettem a németet. Is. A magyart azt nem. No, szóval. Így van. És értitek? Tehát így osztották meg. Például ugye a hunseregeket nem tudták megverni addig, míg nem szoktatták át a harcosok magukat a jobbkezűségre. Mert a hunok balkézzel kardoztak. Oké? Okay? És úgy tudták megverni a hun csapatokat, a magyar csapatokat is, beleértve, hogy elkezdtek jobbkézzel vívni.
megtanulták gyerekkortól, a jobb kézre kényszerítették a gyerekeket. Hát a szülők. A szülők. Oké, és onnantól kezdve ők jobb kézzel tanult kardozni. És ugye ez megzavarta a hunokat. Mert mindenki régen balkezes volt. Hát ezért megnézed a magyaroknál, a legtöbb gyerek az balkezesnek születik. És úgy kényszerítik rá a gyereket a szülők a jobb kézre. Hát a szocializmusban még nagyon kényszerítették. Nagyon kényszerítették. Tehát ugye ha két egyforma kezű kardoz, az nem fura, de ha két ellentétes kezű kardoz, akkor megzavarják egymást. Ugye az ellenfél az fölkészült arra, hogy balkezű az ellenfél, de a balkezűek nem készültek föl arra, hogy jobbkezű lesz az ellenfél. Mert ugye a süttyomba történt. Ugyanúgy, ahogy ez a nyelvváltoztatási süttyomba történt. Jó? Na hát, ennyit egy kicsit a történelemről. És hát most gondoljátok bele, hogy itt van egy nép a Kárpát-medencébe, ami még mindig többségben van a Kárpát-medencébe az összes néphez képest. Még mindig többségben van. És ugye ennek a népnek az a küldetése, hogy egy magasabb rendű tudást kell eljuttatni az emberiség számára. Miért ez a küldetése? Mert mi vagyunk a hunok közvetlen leszármazottjai. És a hunoknak az volt a küldetésük, hogy egy magasabb rendű tudást vigyenek el az emberiség számára. És ez nem valósult meg teljes egészében. És épp itt az ideje megint egy magasabb rendű tudást elvenni az emberiség számára. Egyébként vagy 7 olyan jóslat van a múltból, amely azt mondja, hogy a Kárpát-medencéből fog kiindulni az a tudás, ami ahhoz kell, hogy az emberek képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni. És ezért ugye hát az a fentiek terve, hogy itt alakul ki elsőként a Kárpát-medencébe az aranykor. Hát ezzel ellen most egy eléggé ellent megyünk, főleg mikor ilyen, most március 15-től bevezették, törvénybe iktatták, most van a beiktatásának a március 15, vagy február 15-tel a kuruzslás törvény. Képzeljétek el. Természetgyógyászatot visszaszorítani. Így van, természetgyógyászatot szándékosan vissza akarják szorítani. Tehát, hogyha én mondjuk kézzel gyógyítok, oké? Azzal nincs gond, csak akkor rendszeresen csinálom, vagy pénzért csinálom. Oké? De mondjuk nem szoktam, csak esetekben, tehát ha valaki kér, akkor szoktam ilyet csinálni. No szóval, lényeg az, hogy elég érdekes, hogy itt Magyarországon most bevezették ezt a kuruzslás törvényt. Képzeljétek el. És azért itt nálunk sok olyan személy van, aki természetgyógyászkodik. Így van. No, hát nem húzom tovább az időt, mert lejárt a képzés ideje, az első rész képzésének az ideje. Lényeg az, hogy azért ezt megmutatom, mert ezt muszáj, hogy megmutassam, hogy mit is csinálunk. Az embereknek eljutatjuk azt a tudást, képességet és gyakorlási lehetőséget, amelyek által olyan élet és emberismerethez jutnak, hogy képessé válnak az élethelyzeteik helyes kezelésére, a problémáik megoldására, illetve megelőzésére, a célok elérésére, továbbá az emberek és az élet jobbítására, a lelki fejlődésre. Így az emberek képessé válnak szeretetben, békében és boldogságban élni, azért, hogy a Földön belátható időn belül aranykor lehessen. Tehát az aranykor azt jelenti, hogy a szeretet kora. És erre van 15 évünk. Tehát 15 évünk, és aki megtagadja az aranykorba jutást, azt kivonják a forgalomból.
Kik vonják ki? Hát az angyalok mondják ki a forgalomban. No? Tehát, hát ezzel kapcsolatban ugye lenne még sok információm, hogy hogy van ez az egész, de időhiányban nem tudom ezt elmondani nektek, úgyhogy csináljunk 20 perc szünetet, jó? Azért azt mondanám röviden, hogy miért pont én lettem erre kiszemelve a fentiek részéről, és miért pont ez a szervezet van kiszemelve, mert ugye az elmúlt időszakban én mind az anyagi téren kiemelkedőt tudtam a csapatommal létrehozni, mind a szellemi téren kiemelkedőt tudtam csapatommal létrehozni, és a szervezésben is kiemelkedőt tudtam létrehozni a csapatommal. Tehát gyakorlatilag a bolygón én vagyok az egyetlen személy, aki ezen a három területen kiemelkedőt, mindben kiemelkedőt tudott létrehozni. Nincs több. Oké? Tehát kiválasztották azt az egyetlent, aki ezeket megcsinálta. Nem megcsinálja, megcsinálta. Oké? Jó, tehát a képzések olyan áron vannak, amit bárki képes megoldani, hiszen egy órányi képzésünk az 300, majdnem pontosan 330 forint. Na most nem hiszem, hogy bárki oktat téged 330 forintért óránként. Az első hónap ettől eltér, mert az 660 forint, és 30 órányi képzést nyújtunk havi szinten. Jó? Tehát 30 órányi képzés. Mindenkinek további szép nap, estét kívánok, illetve jó tanulást. 20 perc szünet után folytatjuk egy új témával, ami ugye utoljára három évvel ezelőtt volt, ez pedig a sikerteremtő kócs. Ez egy nagyon jó téma, tehát bármilyen életterületeden sikert akarsz elérni, tehát a siker az nem csak a pénzügyi sikerre vonatkozik, hiszen a pénzügyi siker a 10 életterületből csak egy. Jó, tehát ha bármely életterületeden sikert akarsz elérni, akkor ez a képzés, ez a 2 hónapos képzés, ez segítségedre tud lenni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, 20 perc szünet, szeretlek benneteket, sziasztok!